Köszönöm, hogy elfogadtátok meghívásunkat az immár negyedik alkalommal megrendezésre kerülő baráti találkozóra, illetve strandpartira. Miért tartotta fontosnak az önkormányzat ennek a rendezvénynek a támogatását? Hát mi úgy gondoltuk annak idején, amikor ez a rendezvény ötlet felmerült, hogy a nyugdíjasaink számára és a településen élő nyugdíjasok számára, a nyugdíjas klubok tagjai számára tegyük lehetővé azt, hogy egy napot ide bejönnek a városi strandfürdőbe, és kellemesen, hasznosan eltöltik az időt. Hát ez a mai napon minden adott, hiszen már most rendkívül meleg van így délelőtt, és tudom azt is, hogy programokat is szerveztek, itt hallhatok, hogy például torna is lesz, a Vöröskereszt képviselője is jelen van, az egészségfejlesztési iroda is jelen van, úgyhogy szűrések is lesznek, vagy tanácsadást is kaphatnak a nyugdíjasaink. Tehát a cél az volt, hogy ingyenesen be tudjanak jönni, és lássák azt, hogy itt milyen remek helyet alakítottunk ki az elmúlt esztendőkben. És hát természetesen a célunk az az, hogy folyamatosan fejlesszük a strandfürdőnket. Úgyhogy ezzel is igyekszünk rávenni őket, hogy jöjjenek minél többször, hát ha kedvet kapnak a strandoláshoz, és hát természetesen ez azzal is jár, hogy a minősített gyógyvízű medencénket, a gyógyvíz jótékony hatását is ugye élvezhetik, ki tudják használni, és hát ha valakinek úszni támad kedve, akkor ezt is meg tudja itt tenni, úgyhogy szerintem a mai napon minden adott ahhoz, hogy egy kellemes napot tudjanak eltölteni, ebéd lesz, és hát reméljük, hogy délután minél tovább maradnak, és hát élvezik egymás társaságát, és hát egy szép napot, egy mozgalmas, ugyanakkor egy feletetetten szép napot tudnak itt a városi strandfürdőben eltölteni. Milyen apropóból gyűltek ma itt össze a strandon? Hát már most immár negyedik alkalommal rendezünk meg a városi nyugdíjas klubok részére a baráti találkozót, illetve strandpartit, amit már a nagy strandpartit 19 éve rendeztük meg, de ezt most abban maradt, és akkor most csak a városi klubok tagjai jöttek el ide. Hát nagy izgalommal készültünk, illetve még mindig izgalomban vagyunk, ugye még hát elég sok szervezéssel járt, hát meg minden, de hát reméljük, hogy jól fog sikerülni, és most az időjárás is kegyes hozzánk. Még lehet, hogy nagyon is kegyes, mert nagyon nagy meleg lesz, de hát itten az árnyas fák alatt, még a hűsítő vízben majd mindenki csobban egyet, és akkor minden jól sikerül, gondoljuk. Milyen programok lesznek ma? A programok 10 órakor lesz a megnyitó, melyre ugye polgármester urat kértem fel. Hát először is ugye köszöntök, és utána polgármester úr fogja megnyitni, utána lesz a torna. Az EFI-roda részéről is meghívtuk tornázt, akkor lesz száraz torna, vízi torna, továbbá ugye lesz mérés is, ahogy lehet itten vérnyomástól kezdve vércukorszint, koleszterinszint mérés, és akkor lesz játékos vetélkedő, úgyhogy lesz választék, hogy ki mit akar, aki csak fürdeni akar, hát annak a rendelkezésére áll a strand, vagy aki nem fürdik, esetleg beszélgetni, úgyhogy, és akkor egy órakor lesz az ebéd, úgyhogy utána majd lesz egy fél három ilyen tombola sorsolás, és akkor mindenki addig marad, hogy ameddig hát kedve tartja. A Vöröskereszt is jelen van a mai rendezvényen, hiszen működik itt első segélynyújtó szolgálat. Ilyenkor figyeled bizonyára őket. Mikre figyelsz pontosan? Így van, tehát mi általában ugye a rendezvényeken szoktunk adni első segélyügyeletet. Hát most ugye a legeslegfontosabb a folyadékfogyasztás, mint ahogy Ica néni is kiemelte, hogy osszák ugye mindenkinek a vizet. Nagyon fontos, ugyanis hőségriadó van. Ugye nagyon magas a napközi átlag hőmérséklet, ugye ekkor szoktak hőségriadót elrendelni. Mindenféleképpen meg kell érni azt a napi 2-3 liter folyadékot. Amik ilyenkor jelentkezni szoktak, ugye, hogyha valaki nem iszik elég folyadékot, szédül, nem érzi túl jól magát, állandóan aluszékony, le akar feküdni, tehát ezekre a jelekre azért figyelünk, hogyha valakinek fáj a feje, szédeleg, ugye akkor nagyon fontos, hogy elsősorban azt szoktuk megkérdezni, hogy mennyi folyadékot ivott egy nap, és bizony kezdje el a folyadékfogyasztást, persze ilyenkor ugye jó lefeküdni, tehát ne álljon, mindenféleképpen feküdjön, húztunk is oda magunk mellé egy nyugágyat, hogyha kell valakit lefektetni, akkor ugye le tudunk fektetni. Ezen felül ugye itt van az EFI iroda, tehát ők vérnyomást is mérnek, úgyhogy ha valakinek nagyon alacsony lesz a vérnyomás, akkor ők eleve el fogják mondani, hogy a folyadékot mindenki kellő körültekintéssel fogyassza.